Ágó Béla barátom váltig állítja, hogy a szlalom jó dolog. Sőt, Sturcanti barátom is váltig állítja. Annyira megvan erről győződve Béla, hogy Szűkebb Pátriárkában, Petőfi-bányán, Bányász napra tavaly rendezett egy szlalomversenyt. És ez olyan remekül sikerült, a pletykák szerint állítólag még egy kiváló verekedés is volt, szóval ez olyan remekül sikerült, hogy a falu visszatapsolta az eseményt, és idén újra sor kerül a Petőfi-bányai szlalomra. Annyit szerelgettem a minit az elmúlt hetekben, hogy igazán jó legyen, hogy úgy éreztem, hogy ezen nekünk is meg kell jelenni. Úgyhogy iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, ma versenyautóként fogjuk használni a minit. Annak ellenére, hogy 1991-ben gyártották, a miniben egészen meglepően sok zsírzópontot találni. A hátsó futóműben csak egy van, a lengőkar tengelyét lehet vele megzsírozni, az első futóműben azonban oldalanként 3. Úgy éreztem, ennyi idő után itt az ideje rájuk nézni, hogy van-e megfelelő mennyiségű zsír az autó futóművében. Úgyhogy vettem egy zsírzópisztolyt, meg némi zsírt, és neki láttam ennek a mutatványnak. A Mini hátsó futóműve egy nagyon érdekesen és nagyon egyszerűen megvalósított rendszer. Tulajdonképpen egy darab lengőkarból áll az egész, ami 2 ponton van rögzítve, és tulajdonképpen csak föl-le mozdul, és ezen a lengőkaron van beállítva a kerék, de ennek a magassága az tulajdonképpen szabályozható. Tehát az összetartást, a dőlést, ezeket mind nem befolyásolja, hogy milyen magasságra van állítva. Ez a kis félbevágott gumilabdára hasonlító kis egység a gumirugó, és ez egy nyomórúdon kapcsolódik a lengőkarnak ide a belső végéhez. Tehát tulajdonképpen, hogyha innen alulról megnyomom a lengőkart, szóval akkor ez a nyomórúd nyomja meg a rugót, és hát persze a lengéscsillapító pedig magához a lengőkar végéhez kapcsolódik. És ennek a nyomórúdnak a hossza az úgynevezett háló rendszerrel ezzel itt szabályozható. Igyekeztem a 2 oldalt egyformára beállítani ezt a nyomórudat. Egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy sikerült. Egyrészt ez eleve nem egy exakt tudomány, én meg aztán pláne nem vagyok profi szerelő, és még a körülmények sem ideálisak, de ezt úgy kell ellenőrizni, hogy visszakerül kerékre az autó, és menni kell vele egy próbakört, és aztán megnézni, hogy mekkora a rés itt a kerék és a kerékjárat között. És hogyha ez az oldal egy picit keményebb vagy magasabb, az még nem baj, hiszen én itt ülök a vezetőülésben, tehát ezt az oldalt nyomom le. És ezen kívül ugye illik itt a zsírzóponton zsírozni egyet, továbbá illik ellenőrizni, hogy a kézifékbovdán megfelelően zsíros-e, bár innen szemről én azt mondanám, hogy igen, meg úgy általában átnézni, hogy itt hátul mi van. Esetleg akinek jó a szeme, vagy ismeri az autót, az láthatja, hogy a Mininél a hátsó futómű is egy segédvázkerethez van rögzítve, tehát tulajdonképpen egy plusz acélkeret van itt, ami tartja az egész miskulanciát. Ez is adja azt, hogy ennyire stabil egy Mini, amikor jól van összerakva. Az a fajta figura vagyok, aki minden zajra rettenetesen fülel egy ilyen régi autóban. Mindig bajtól rontok, mindig azt sejtem, hogy úristen, itt valami probléma lesz. Hát, hogyha ilyen vagyok, akkor igazából nem kéne miniznem, mert ez csörög és csattog akkor is, amikor semmi bajom. Na mindegy, lényeg az, hogy volt egy pont, amikor úgy éreztem, hogy talán, minthogyha kicsit erősebb lenne a kocsi szelephangja. Ugye azért lehet neki olyanja, mert ebben nincs még hidrotőke, ebben még manuálisan fogóval és csavarhúzóval kell állítani a szelephézagot. No, szóval hát ez nem lehet olyan nagyon nehéz. Kaptam hozzá szelepfedéltömítést, megvettem hozzá tömítőpasztát, megfelelő szerszámokat bekészítettem. Gyerünk, állítsunk szelephézagot, lássuk, nem csalt-e a fülem.
Amikor legutóbb a mini futóműnek a zsírozásával és a hátsó futómű beállításával foglalkoztam, akkor nem jutottam el a szelephézagállításig, azt csak terveztem, pedig elő volt hozzá készítve minden. Na most azóta viszont előjött egy újabb hiba, ugyanis itt a hengerfej mögött van a karburátora, és a karburátorba befutó benzinvezeték, ami ugyebár egy gumi benzinvezeték, elfáradt, és a motorindítás után elkezdte spriccelni a benzint. Imádom. Olyan benzinszaga volt az autónak, foltot hagyott maga után csöpögött, gyorsan visszafordultam, végül nem gyulladtunk ki, óriási szerencse, de a lényeg az, hogy most már 2 dolgot kell megcsinálni a kocsin, és mind a kettőt itt fönt. Na, hát szóval ez valóban eléggé oda van ez a benzinvezeték, nagyon rövidke kis vezeték, de tiszta repedés az egész, megpróbálom itt megmutatni a fényben. A lényeg az, hogy ennek annyi, és hát ennél jóval hosszabb darab csővezetékkel van, úgyhogy le kell vágni egy ehhez hasonló méretű darabkát, és betenni a helyére. Ott az 1-es és 2-es szelep egymás mellett, és az 1-esnek úgy tűnik, hogy jó a hézagja. Ha nem lenne jó, akkor ott ugye a himba túlvégén van az az anyacsavar, és fölötte az a bizonyos állító. Az anyacsavar ugye a rögzítő, azt kéne megoldani, és az állítót csavarhúzóval állítva lehet a hézagot beállítani. Én így most szemre azt mondom, hogy nagyon valószínűleg a többi szelepnek sem lesz gond a hézagával, de ha már ideig eljutottam, végig fogom mérni mind a 8-at. Megnézegettem mind a 8-at, némelyiket többször is, és a 4-es és a 6-os túlságosan szűknek tűnik, tehát nem messze van, hanem túl közel van a himba a szelephez. Ez ugyanúgy nem egészséges, mint hogyha túlságosan messze lenne, úgyhogy egy picit lazítanom kell rajta. Ahhoz, hogy visszatehessem a szelepdeknit, ahhoz kell rá egy új tömítés. Nem azért, mint hogyha a régi rossz lett volna, hanem azért, mert mindig ki kell cserélni, amikor az ember leveszi a szelepdeknit. És ehhez meg is van ugyan minden, de mielőtt ki tudom cserélni, szia Cica, előtte le kell szedni a régit, és le kell takarítani a réginek a maradványait innen a dekninek a felfekvő felületéről, úgyhogy most jön a koszos meló. A rossz nyelvek azt mondják, hogy a slalom az a sportág, amikor 10 órát töltesz el egy parkolóban azért, hogy 3x2 percig menjél. Na jó, legyen 4x2 perc a bemelegítő körrel együtt, és ez igaz is. Minden egyes kör között kihűl az autó, és melegíteni kell újra és újra. Ez valóban nem túl kellemes része. Ami viszont nagyon kellemes része, hogy addig is lehet barátkozni, kvaterkázni a többi pilótával, szablászni az autóikat. MR2-t már láttam közelről, mert vezettem is elég sokat, de azért ez egy kicsit harcias, hogy elmondod, hogy mi az, ami módosítva van benne egy gyárihoz képest? Igen, jól látod, hogy kicsit használva van, de hát ez benne a jó. Kapott egy BC Racing coilover szettet, előző tulajnál kapott poliuretán szilent szettet, egy 2 felett forduló kormányművet kapott még, Sierra Cosworth ülések vannak benne, és nagyjából ennyi. Ezen kívül gumik. Próbálunk mindig valami megfelelőt választani, aztán vagy sikerül, vagy nem. Tehát akkor jól értelek, hogy a motorhoz nem nyújtatok, az maradt a 116 lóerős gyári 4 agéje. Így van, ahhoz semmiképpen, gyárilag összerakták, az úgy jó, ahogy van, aztán így próbálom minél tovább használni.
látszik is, ez nem szoktam ugye hozzányúlni, Aha. hál' Istennek ritkán kell, úgyhogy De látom, 2 olajbetöltő is van, hogy egyszerre 2 flakonból lehessen dönteni így bele. van, de Csipegeti azért nem, néha? Egyébként nem. Nem? Ez csak Nem. azért van, mert így Szerintem adtak ki a szelepfedél? Pár ezer kilométerenként szoktam cserélni, de semmit nem fogyaszt belőle. Aha. Egyébként azért van úgy, mert régen Japánban ez divat volt, ugye, hogy így 2 helyről tud jönni a kartergáz belőle, és akkor ez csak ilyen hagyománytisztelésben van. Tehát látom, jelentősége nincs, de ez csak a kartergáz cső miatt van amúgy. Aha, ja, mert ez itt a kartergáz kicsapató? Így van. Ja, De értelek, nem hogy ez szokott külön lenni, kivezetett. Szóval ez csak ilyen hagyománytisztelésből van benne. És a tévisz is működik? Tehát ez ugyanúgy Így van. zár Így 4002 alatt valójában vagy hol? Ez az egyetlen dolog, ami működik rajta, tehát amit látod, vákuummal már semmi sem üzemel, a benzintartálynak a szellőztetője, annyi működik vákuummal, meg a tévisz. Még ezt elfejtettem mondani, mert az még friss, az még azért nem említettem, hogy 6 sebességes váltó van benne, egy Celica TS-ből, meg egy Sper, szintén Celica TS-ből, csak még annyira friss, hogy ez még 2 versenyt ment, 3 ezzel a maival együtt, és ezt még héten el is felejtettem, de ennyi. De a motorhoz nem nyúlunk. Őszintén irigyed vagyok, mert a Sper ebben az autóban nagyon kell szerintem. Nagyon kell, tehát itt tavaly is jöttünk, de teljesen használhatatlan volt. Aha. Meg Cereden is mentünk 2 versenyt is már, és a másodikon Sperrel mentünk ugyanaz a futóműbeállításra, és folyamatosan keresztbe ment. Tehát nagyon sokat dob rajta. Tehát teljesen új beállítások kellettek hozzá, úgyhogy érezhető a különbség. Igen, mert ennek ugye gyárilag azt hiszem úgy van, hogy a kompresszorosnak a váltójában van esetleg gyári Sper, de az meg túlságosan hosszú a szívómotorhoz, tehát nem éri meg rátenni, meg különben is rohadt drága, mert ritka a kompresszoros. Ennek a végáttétele 2 kevesebb, és akkor itt csak a váltóharangot kellett kicserélni, meg egy-két apróságot módosítani a rudazatban, és akkor így össze is ment. Oké, és most az első körben esőben mentünk. Mi lett az idő? Hogy érzed az autót? 1.45, azt hiszem második helyen állunk most. Jobb volt, mint a edzőkörön, azóta állítottunk a széttartáson hátul, egy kicsit ficánkoljon a hátulja. Széttartáson? Tehát, Hát, hogy eddig várjál, összetartás. széttartás. Tehát eddig összetartott, hogy egyenesen stabil legyen, és most kicsit széttartott, hogy jobban induljon meg. Mert tegnap Kiskunházházán voltunk, Aha. ott nem akartunk keresztbe menni egyáltalán. Aha. Ott sikerült is első helyezést elérni a kategóriában, de ez ide alkalmatlan volt. Tehát én Y-oztam a visszafordítóba azzal a beállítással, tehát el sem tudtam fordulni vele. Úgyhogy kellett egy kicsit módosítani rajta, de hát ezt örökké tudod tanulni ezt a futómű témát, úgyhogy Persze, hát ez ez mindig lehet. benne a szép. Szóval hogy sikerült, milyen volt az első köridőd? Szerintem jó volt ahhoz képest. Igen? Autó teljesítményéhez képest 2.05. És milyen motor van ebben? Mert azt látom, hogy a gumik azok terepgumik, és a Samurai-nál ez oké, de mi van az orrában? Ez gyárilag 1.3 benzin, ebbe 1.6 vitara van. Megmutatod? Megnézhetjük?
Hogy ez japán oldalról nyílik? Ezt én már el is felejtettem. Jó saras igazából. Hát ahogy kell. A 700-át. Aztán tartjuk mindig. De ez gyakorlatilag full gyári, rajta vannak a izék a... Egy üzemanyag. Ja, Van aha. rajta emelve. Aztán igazából Emelve? Emelve. Hogy És a befecskendezők azt akkor átviszik? átviszi annyi, hogy néha besokol, akkor durrog, csattog, lángol, de látványos. Kiégeted a katalizátorból a kormot, ahogy Hát kell. nincs alatta semmi, csak egy cső. Ahogy kell. Ez a Vitarában, ez az 1.6-os, ez milyen 100 lóerős volt, jól emlékszem? Hát annak a környéke lehet, igen. Aha, tehát akkor... Mert ugye ez annál jóval gyengébb volt újkorában, hogy akkor ez most hogy viselkedik így? Hát agresszívabb lett ahhoz képest. Sokkal jobb teljesítményben. Nyomatékosabb is, mint az 1.3 benzin. Amikor utcán ültem ilyenben, megvezettem, az volt az érzésem, hogy folyamatosan pattog, és nagyon figyelni kell, hogy ne billenjek el minden úthibán. Most láttam, hogy kijebb vannak a kerekek, de itt ezen a pályán ez nem nagyon billegős, tehát ez stabil? Kanyarokban abszolút billeg, elég nagy a rugóút is, jobbra-balra, ami látszik is. Meg a laprugó sajnos nem egy betonra való. Aha. Eddig csak terepen próbáltuk, kipróbáltuk itt is. Jó vasárnapi program. És terepen milyen? Terepen jó. Hát nem ér föl egy dízel kategóriás szamurájjal, amiből az 1.9 PD van, de én szeretem. Megbízható motor. Még azt mondd el, hogy miért van a plexi a hátad mögött, mert elsőre arra tippeltem, hogy nem menjen be a sár, de oldalról meg felülről nyitottak aszni. Igen, hát inkább azért, hogyha húznak, ugye hátulról, akkor a kötél elszakad, sarat dobálja, ugye, mert sokszor kell offroadba menteni, hátulról, előről, Aha. aztán igazából azt a célt szolgálja. Értelek. Egyébként ugye a kerekek kijebb vannak, de szélesítve is van maga a híd, vagy csak pogácsával tetted Ez ki? gyári széles hidas, és a felné van kiheggesztve. Ki van forgatva, úgymond. És a futóművel már más, tehát a rugózás vagy a csillapítás körül más módosítás van? Nincs. Ez így... Futóműből van egy erősebb szett, alatta lengéscsillapító, laprugó, szilentek, híd az gyári, kardánok gyáriak. Fantasztikus. Úgyhogy ennyi a történet. Igen, és talán azt lehet mondani, hogy... Szóval az a szituáció, hogy a második mért körünk következik, és az elsőben viszonylag hűvös volt, mert éppen leesett az eső, de az eső elállt. Ez egyrészt jó, mert szárad az aszfalt, jobb lesz a tapadás, bár esőben egyébként egész jó időt sikerült menni. Másrészt viszont rossz, mert meleg van, és hát természetesen a bukós isak és a zárt öltözet kötelező. A klímát akkor se kapcsolnám be, hogyha lenne, hiszen minden lóerő számít. Úgyhogy most meglehetősen meleg van itt a miniben, és itt a bukós isak alatt ömlik rólam a víz. Az elsőben egész jó időt sikerült menni. Nagyon jó lenne, hogyha a második körben sikerülne bólyahiba nélkül lehozni, de legelsősorban arra célzok, hogy akár egy-két bólyahibával, de mindenképpen gyorsabban érjek végig, hiszen a száraz aszfalton elvileg gyorsabban kéne tudnom menni a minivel. Na most a gyakorlat ezzel szemben az, hogy az én tudásom a szűk keresztmetszet, nem a tapadás. Tehát szerintem azon a nedvesen is lehetett volna többet menni ezzel az autóval, mint amennyit én kihoztam belőle. Úgyhogy, hogy mi lesz most szárazon, hát majd mindjárt meglátjuk. Mindenesetre reményeim szerint egy pillanaton belül elrajtol az előttem lévő autó, és aztán akkor indulunk mi is. Ez a benne rejlő irgalmatlan újemőt, és a rajta pedig 21-es arcában újból egy pólónk, meg pedig Kantor Csabina.
Te bója volt? Nem tudom visszatenni egyesbe. Elveszett az egyes. Nem tudom betenni egyesbe. Semmi baj, most majd balra is vége. Jó. Semmi. Szétesett a váltórudazat. Nem tudom betenni sebességbe. Ez kurva jó. Mi a baj? Nem tudom betenni sebességbe, és le is állt. Ó, a kuplung esett szét. Jó, szétesett a kuplung. Ki kéne tolni oda. A szituáció a következő. Abban a bizonyos körben, amikor egyszer csak azt érzékeltem, hogy nincs egyesen, valójában nem az egyes szállt el, és nem a váltórudozattal van a gond, hanem a kuplunggal. Valami a szerkezetben, leginkább maga az a hidraulikus nyomóhenger, ahol én a nyomást kifejteném a kuplung felé hidraulikusan, elszállt. Ennek következtében ugye a sebességváltás meglehetősen nehézkessé vált, lévén ugye nem tudom megszakítani a kapcsolatot a motor és a váltószerkezet között. Tehát fordulatszám igazítással azért lehet szinkronba tenni a fokozatokat és recsenés nélkül váltani. A 3-ast és a 4-est minden gond nélkül meg is tudom csinálni. Úgyhogy most kint vagyunk szépen az autópályán 4-esben, és megfelelő tempóval haladunk hazafelé az autóval. Ha van egy kis szerencsénk, akkor elérünk Gödöllőig. De a 2-es az gyűlöletes. Az eleve egy viszonylag könnyen recsenő fokozat ezen az autón, így kuplung nélkül, még eddig egyszer sem sikerült igazán szépen betenni, úgyhogy megszakad a szívem, és egyáltalán nem vagyok boldog, hogy egy ilyen problémával megyünk haza erről a versenyről, de hát ez benne van. A műszaki probléma mindig benne van, és hogyha jól gondolom, hol a hiba, akkor reményeim szerint ez egy viszonylag könnyen elhárítható probléma lesz majd. Úgyhogy a műtét sikerült, a beteg azonban nem lett egészségesebb, sőt, lett egy újabb problémája, de hát így szép az élet egy minivel. Innen folytatjuk legközelebb a történetet. Iratkozzatok fel és nyomjatok csengőt, hogy ne maradjatok le arról se. Jövő héten jövünk valami más témával. Addig is, sziasztok!